YouTube kreatív YouTube. Ez egy 100 milliárdos cég, és konkrétan ezt futtatják reklámként. Nem hittem a szememnek, amikor feldobta pár napja a Biotech USA reklámját, és nem bírok nem reagálni erre az eszméletlen buta, de sztereotíp videóra. Először is egy magyar lány eljátszik egy japán karikatúrát, egy ilyen olcsó, stilizált, jelmezszerű kimonóban. Micsoda? YouTube kreatív YouTube. Nem mondták el neki, hogy sose szabad fullba nyomni? Ez nem kreatív, ez nem vicces, ez kínos. És azért problémás, mert ez nem csak egy rossz poén. Ez konkrétan olyan sztereotípiákból épít, amik évek óta rombolják az ázsiai kultúr megítélését. Egy komplett kultúrát redukál egy akcentusra, jelmezre és pár kínos gágre. És közben pont abból a kultúrából próbálnak profitálni, amit így kifiguráznak. Ez így duplán gáz. Rasszizmus. És ami a legdurvább, ez nem csak egy influencer videó, ez egy brand reklám. Közösen feltöltve, PPC-ben futtatva, pénzzel megtolva. Ez egy márkadöntés volt, és azt gondolják, hogy ez kell a magyar közönségnek. A feltörekvő márkák zajában csak tudatos jelenléttel és egyértelmű értékekkel lehet láthatónak maradni. Idézem Lévai Bálint, a tulajdonos szavait egy márciusi interjúból. Remélem nem így gondoltad, Bálint. Egy ilyen kampánynál először van egy brief, aztán van egy kreatív, amiből lesz egy review, és utána egy approval. És mégis kiment. Figyelj már, Biotech, mit szólsz, hogy csinálok egy kínos és gagyi, de cserébe rasszista videót? Vajon hány ember láthatta ezt posztolás előtt? És senki nem szólt. És nem csak egy videóról beszélünk. 2 is átengedtek így. 2. 2026-ban egy ekkora márkánál ez nem fér bele, mert ez már nem az a korszak, ahol egy kultúrát el lehet adni egy karikatúrával. És pár hete, amikor megjelent ez a termék, még én is megrendeltem, de azt hiszem, ezt visszaküldöm. Komolyan érdekelne, hogy az FC Barcelona mit gondol erről, hisz a Biotech USA a hivatalos étrendkiegészítő partnere. Kérdezz meg egy Biotech által szponzorált influencert, hogy mit gondolnak erről. Vagy csak szerintem gáz ez az egész.